vágyam a van mellé. Thank you.
mesék minden ülnek, kájha mellett fölbelülnek. Aranymese áhítat, minden szület áhítat. Pásztor játszók bebejönnek, s kántálva ráköszönnek a családra. Fura név, de énekünk csuda szép. Tiszta öröm. Tüze áhél a szemeken, a harangjáték szól, mennyei üzenet kísérjük a születeket. Ismét itt a karácsony. Szeretettel emlékezünk meg ma is a megváltó születéséről, akinek eljöttére mintegy 4000 évig várt az emberiség. Emlékezünk arra az irgalmas szeretetre, amelyel Isten szerette a bűnbe esett ember. Emlékezünk arra az irgalmas szeretetre, amelyel megígérte és elküldte a megváltót. A megváltót, aki békét hozi a jó akaratú emberek. Ezzel a jó akarattal hallgassuk meg most is ezt a megemlékezést, hogy karácsonyi békje költözön a szívünkbe. Máriát, a Názáretben élő tiszta szűzet választotta ki Isten, hogy édesanyja legyen ezen a földön az Isten fiának. Gábor angyal, Isten jó hírnöke jött az égből. Isten nevében jelent meg Mária előtt, és közölte vele az örömhírt, hogy őt választotta ki Isten, legyen fiának édesanyja. Mária éppen imádkozott, amikor a téli hírnök megérkezett. Magasságben úr, néped gondviselő istene, felé száll a földről az alázatosak imája. Megígérted, hogy elküldöd majd a messiást. Küldd el, akit úgy hív, úgy vár a világ. Üdvözl tégy, Mária, Joachim és Anna leánya. Gábor angyal vagyok. Az Isten küldött hozzád, hogy örömét hozza, mert meghallgatta a jó égbe szálló imáit. Félek tőled, jó angyal, megrettenek égi fényektől. Ne félj, Mária, Isten követe vagyok. Azért küldött Isten, hogy közöljen veled. Téged választott ki arra, hogy a megváltó édes anyja légy. Választ kell vinnem az Úrnak. Vállad a hivatáshoz. Ki vagyok én, hogy engem választott az Úr? Vannak nálam sokkal méltóbbak is. Különben is egyesen vagyok Józsefnek, az ácsnak. A Szentlélek eleje szárát és megárnyékot a magasságra irányja. Az Úr hatalmas és mindenható. Egyedül ő tudja, hogy ki... Tantároztak. Igaz, semmi különöset nem láthatott az emberi szem, de látott a hitük. Boldogok voltak, hogy első imádói lehettek a földre jött Isten fiának. A betlehemi csillag fénye jelt adott három napkeleti királynak is. E csillag jele vezette őket egészen a betlehemi stáról. Igaz, ők is, csak egy